Nagyon nagy szeretettel köszöntöm a kedves nézőket. Hát újra eljött az ideje, hogy próbáljak kamera elé ülni így, és hát megosztani önökkel egy-két olyan érdekességet, amelyekről úgy gondolom önök is tudnak. Hát sajnos, hogy kimaradtam egy hétig, úgyhogy nem láthattak és nem tudtunk találkozni, de hát sajnos ugye azok a teendőim elvittek, ami a televíziós készülődésekhez szükséges, és hát annyi időm nem volt, hogy most újra a weben legyek, de most újra itt vagyok, és hát azt hiszem, hogy így már nem lesz akadálya annak, hogy hétről hétre újra találkozzunk, és meg tudjam önöknek mutatni, sőt el is tudjam árulni azokat a lehetőségeket, amelynek a birtokával sokkal könnyebben, egészségesebben, és úgy gondolom, hogy talán teljesebb lélekkel tudjuk átélni azokat az időszakokat, amelyek előttünk állnak. Hát kérem szépen, a nap belépett lassan, hát most már be is lép, a vízöntő jegyében, és hát ez a vízöntőjegy hát egyáltalán nem okoz akkora gondokat, reméljük, mint amelyet az elmúlt hónapban átélhettünk. Remélem, hogy egy kicsit könnyebb lesz az időszak, mert nagyon sok feszültségről kaptam hírt, nagyon sok olyan probléma jött elő, és hát ugye mondanom se kell, hogy november óta, ugye a 2024-es év novemberében belépett a Plutó a vízöntőbe, ami hát éppen eléggé nagy problémát okozott mindenhol, mert akármerre mentem, és akárkivel beszéltem, munkahelyi kapcsolatoknak a szétbomlása, vállás, kapcsolatok, emberi problémák, tehát mindenféle olyan zűrzavar előjött, ami ugye hát az előző időszakoktól kezdve valamiért ténylegesen bontódik, és meg kell, hogy szakadjon, vagy éppenséggel új köntösbe kell, hogy lépjen. Na most az, hogy ezt hogyan is éljük át, ez nagyon kemény feladat, mert ugye a Plutó ugye tette a hatását, és hát egyik percről a másikra derültek ki olyan problémák és olyan gondok az embereknél, a legtöbb embernél hozzáteszem, hogy tisztelet a kivételnek, amire egyáltalán nem is tudtuk a megoldást, és egyszerűen nem is gondolják, hogy miért jött ez elő. Ez egy ilyen derültékből villámcsapásszerű olyan probléma mindenkinél, hogy most ténylegesen ez valamilyen időszakot mutat, ami egyáltalán nem egy hű, de kedvező, de ugyanakkor azért most már úgy látom, hogy lesz fény az alagút végén, és ha máshogy nem is, de egy jobb szakaszban érünk, és itt vagyunk egy vízöntő napnál. Na most ilyenkor azért lehet látni, én hoztam is egy kis segédletet magamnak, hogy ugye ilyenkor van egy nap-Plutó együttállás, ami a vízöntőbe áll együtt, hát természetesen a Merkur is a Plutóval együtt áll, ami nem egy olyan hű, de nagy dolog, de ugyanakkor mégiscsak nagyon sok olyan információra ad lehetőséget, ami most ilyenkor úgy ránk zúdul, tehát egyre sokkal jobban. És utána pedig hát a hold a mérlegben jár, a vízöntőben, ami a lelki egyensúlyunkat támogatja, és fontos, hogy lépéseket tehetünk, de hogyan? Hogyan lehet a lelki egyensúlyunkat megtalálni, amikor amúgy is szét van zilálva? Általában ezt szoktuk mondani, és hát a problémákat egyáltalán nem oldja meg az, hogy most éppenséggel ellamentálunk azon, hogy hú, ha itt hagyott a férjem, vagy hú, ha most ez a probléma, az a családi gond, vagy ilyen problémák állnak elő. Mindenkinél tessék elhinni nekem, hogy teljesen más és más, és minden olyan egyénnél, aki például itt van vízöntő havában született, mindenkinek máskor van a születésnapszáma. És teljesen másféle numeroszkópot, másféle horoszkópot mutat, teljesen mást ad ki. Tehát nem mindenkinek egyforma. És a másik pedig az, hogy nem mindenki ugyanúgy éli meg annak a problémának és annak a nehéz állapotnak a leküzdését, átélését, mint a másik ember. Tehát nem vagyunk egyformák,
De a párkapcsolati problémákban ugye a kommunikáció hiánya, ami hát sajnos, hogy éppen eléggé szakításhoz tud vezetni. És mostanság én ezt veszem észre a legtöbb időszakban, amikor hát pontosan erről van szó. És itt is van pontosan az, hogy ugye az információ Merkur-Plutó együttállás, amikor hát az információkról és a kapcsolatokról van szó. Én úgy gondolom, hogy ezekben a problémákban a legegyszerűbb az, hogyha lényegében az ember megpróbál úgy egyensúlyt találni saját magában, hogy azzal az illetővel, vagy akár a férjünkkel, vagy akár a szerelmünkkel, vagy bárhogy. Tehát megpróbáljuk a lelkünket tisztába tenni, de méghozzá olyan értelemben, hogy letisztázni az elvaratlan szálakat. Pontosan ennek az ideje jön el. És hát mondanom se kell, hogy azért majd március 21-től, amikor majd a tavaszi napéjegyenlőség beköszön, akkor 4 nagy bolygó, lassú bolygó fog jegyet váltani, és mindegyszerre. Úgyhogy azért itt nagyon nagy változásoknak vagyunk kitéve, és hát azt is elárulnám ezzel kapcsolatosan, hogy ha már egyszer, de ne haladjunk annyira előre, hanem most egy kicsit kaptunk ízelítőt abból, hogy tényleg jöttek a hű de nagy változások, és hát átéltünk olyan időszakokat, amelyek nem voltak kellemesek, de ugyanakkor ennek ellenére még mindig nincsenek, én úgy gondolom, teljesen vége, mert találkozhatunk még sajnos járványokkal, katasztrófákkal, találkozhatunk olyan eseményekkel a világban, ami hű de nem egy kellemes téma. És nagyon jó lenne, hogyha legalább időbe észbe kapnánk, mert időbe kellene megtennünk azokat a lépéseket saját magunkkal és a társunkkal is, vagy éppenséggel az embertársainkkal kapcsolatban is, hogy megpróbáljuk egyensúlyba helyezni saját magunkat. Pontosan ilyenkor, amikor a hold a mérlegben jár, erről van szó, és pláne a vízöntőben, hogy a lelki egyensúlyunkat tudjuk fontos, hogy mondjam, energiákkal felvértezni. És nagyon fontos lépéseket kell, hogy tegyünk ennek irányában. Na most úgy tudnám én ezt a mostani időszakot jellemezni még jobban, hogy ez a Déva Tarot kártyának az egyik lapjával függ össze, és meg is fogom mutatni, ha sikerül, az pedig a kard 2-es lapja, ami pontosan arról szól, hogy a lélek és az értelem csatáznak egymással. A csata kimenetele nem dől el, csak úgy, ha a telepátia, az itt már mint a megérzések, de hát most, ha bár telepátiáról beszélünk, akkor legyen az, a telepátia és az intuíció kapcsolatban lépnek a spirituális energiával. Újra feltöltődnek, hogy egyensúlyt hozzanak létre. Hogyan is működik ez? Pontosan, hogy amikor a lelkünk és hát az eszünk, mindegyik más tud. Az eszünk mást érez, és a lelkünk is mást mond. Akkor pontosan le kell tisztázni azokat a dolgokat, és ilyenkor a lelkünkre kéne hallgatni, a szívünkre kéne hallgatni. És nem mindig az értelem adja meg, az eszünk, jobban mondva, azt a hideg gondolkodás által a helyes utat, hanem most tényleg nagyon fontos az, hogy úgy találjuk meg az egyensúlyt, hogyha jobban egy kicsit a lelkünk felé fordulunk. Na most elárulnám azt is, hogy ezekben az időszakokban azért vannak olyan emberek, akiknél sajnos, hogy ugye nem tudnak a lényegi dologra rámutatni, egyszerűen elfordulnak tőle. Nem akarják meghallani az igazságot, pedig rettentő fontos. És egyszerűen nem szeretik, tehát nem
annyi az információ, ami bejön náluk, hogy ő saját magukban hatalmas zavart tud mutatni, hatalmas káoszt tud teremteni az információ. És a harmadik probléma pedig én úgy látom, hogy nagyon jó dolog, és higgyék el nekem, hogy csodálatos dolog, például az is, hogy ezekben az időszakokban okosodunk, nagyon sok okos dolog van, mesterséges intelligencia, stb. De gondoljunk csak bele, mindegyik, ami javinkat szolgálja, nem mindegyik eszköz, és nem mindegyik lehetőség szolgálja a javunkat. Mert annak egyáltalán nem örülök, amikor egy házaspár ül a villamoson, vagy a buszon, vagy bárhol, és akkor a mobiltelefonukkal egymásnak üzengetnek, és egyszerűen tényleg nincs kommunikáció. Hatalmas probléma egy kapcsolatban. Egyszerűen nem tudnak egymással kommunikálni, nincs türelmük egymáshoz, lobogott minden, felgyorsult minden, és egyszerűen nem mennek előbbre. A legegyszerűbb megoldás az lenne, én szerintem, ha elgondolkodnánk egy kicsit azon, hogy pláne a párkapcsolati problémák tekintetében, hogy mennyire fontos ilyenkor az, hogy az emberek egy kicsit álljunk meg, tehát a mérték. A mérték tartása rettentő fontos. Nagyon sokszor el szoktam mondani, hogy a mértéknek a betartása azért fontos, mert ha túlzásukba esünk, az se jó. Ha valamiből nem jut annyi, az sem jó. Tehát a középutat kellene saját magunkban megtalálni, és ha a középutat megtaláljuk, akkor az már úgy sokkal könnyebb. Nagyszerű lehetőségek lesznek rá, és hát az, hogy lépést tartunk, és a belső értékeinket megtaláljuk, és a céljaink felé megyünk, az is egy nagyon jó dolog, és egy nagyon felemelő dolog tud lenni, pláne ebben a hónapban és ebben az időszakban. De ugye a kapcsolataink arra adnak lehetőséget, hogy amit már tudunk, azt ugye átadjuk, és hát kommunikáljunk, és elmondjuk azokat a lehetőségeket, ha lehet őszintén egymásnak, akár munkahelyen, akár bárhol, hogy az ember fel tudjon készülni azokra a lehetőségekre még időben, amit meg tud tenni. Ez rettentő fontos. Na most ugye a vízöntő havának uralkodó bolygója a Szaturnusz-Uránusz, tehát a Szaturnusz vesszük alapul, és hát ilyenkor azért, amikor a vízöntőről beszélünk, akkor hát a vízöntő, ugye a kártyán egy angyal látható, ami az egyik korsóból önti a másikba a vizet, és az nem más, mint az életvize. De hát ez nem az az angyal, amiről szó van, és hát amire önök is gondolnak, hanem lényegében a bennünk lévő olyan minőségre is utal maga a kártya, a tarotkártya, hogy lapja, hogy az angyal az mindig mutatja a felsőbb utat, és a felsőbb énünket is, de viszont a segítőinket is. És maga az életvize mi? Hát a tudás átadása. A vízöntő okos jegy, de vannak olyan, mint minden jegynek megvan a harmonikus, diszharmonikus hatása, és sajnos, hogy a diszharmonikus hatása is érvénybe tud lépni, hogyha olyan félszögek lépnek be, és akkor is olyan lehetőségeket tudnak ugye mutatni ezek az időszakok, amikor ugye bestagnálhatunk, egyszerűen úgy érezzük, hogy nem tudunk előbbre menni, és hát ez a sok információ, pontosan a Merkur-Plutó hatása véget rettentő problémákat tud még okozni, mert egyszerűen bekavarodunk a sok információtól. Ez sem mindig egy előre vívő dolog. Aztán, hogyha még belenézzünk ennek a hónapnak a mondani valójába, hát nagyon sok érdekesség lesz még, de persze ez mindenkinek a születésnapszámától függ, mert ugye ha a vízöntőkről beszélünk, akkor mindig a vízöntőknek az adott hónapban lévő születésnap mondja meg, hogy a következő időszak milyen lesz. Tehát egyénileg lehet gondolkodni.
nem úgy, hogy teljesen. Azért vannak olyan lehetőségek, amikor az ember csinál egy átfogó prognózist, megígérem önöknek, hogy nem sokára azt is fel fogom tenni, de ugyanakkor azért azt még hozzátenném, hogy numerológiailag ugye a 8-as szám rezgése alá esik ez az időszak, és hát a vízöntőknek a száma a 8-as számhoz kötődik, mivel hát a Szaturnusznak pontosan a negatív aspektusban lévő mondani valóját jelzi. Mit is jelent ez? Azt jelenti, hogy a lelki behatás a lényegesebb, mivel a bakoknál szintén a Szaturnusz az Urán, vagyis az uralkodó bolygó, bocsánat, és ott inkább a pozitív minőséget vesszük alapul, de a vízöntőnél ott már a lelki minőségben gondolkodunk, és pontosan ezt az aspektust veszük alapul. Na most szintén a Szaturnusznak a behatásáról beszélünk mind a két jegynél. Rettentő fontos, mert a Szaturnusz az egy elég, úgy mondják, hogy öreg bolygó, hosszú időszakokat tölt el általában, hát az áthaladási ideje az 26 év, és magában véve azért én úgy gondolom, hogy a komolyság, a megalapozottság, az okosság, a hidegész, és ugyanakkor az érzelmeknek a hibernálásáról is szólhat ez a jegy, de annak ellenére a vízöntő az mindig egy nagyon intelligens jegynek mutatkozik, vagyis hát annak a szülöttei, akik ugye harmonikus aspektusban vannak, hát nagyon intelligensek tudnak lenni. Tehát lényegében itt az van, hogy ebben a hónapban a vízöntőknek az elemzése, hogy sorsszerűen mégis milyen lesz a következő esztendejük, ez mindig egyéni. Aztán majd március 21-e után, amikor jön majd lényegében a tavaszi napi egyenlőség, akkor már több fényt fogunk kapni. Nagyon nagy szükségünk van rá. Most is megtehetjük, mert nagyon jó időszak a mostani időszakban az, hogy kiránduljunk, annak ellenére, hogy nagyon hideg van. Nagyon jó időszakot mutatnak majd a jövő hónapnak, tehát a februári időszakban. Ugye farsang idejéről van szó, arra, hogy kikapcsolódjunk, elutazzunk egy kicsit, és a saját magunk feltöltődésével, a lelkével foglalkozzunk. És pontosan itt is van, hogy lényegében ez a hónapnak az egyik mondani valója, az én értelmezéseim szerint. Na most hozzátenném még azt is, hogy farsang időszaka egy nagyon szép időszak, és általában ugye azért olyan február 19-e körül szokott ez lenni, ha jól emlékszem, és arról szól az egész, hogy az állarcok, amelyeket viselünk. Milyen állarcok? Hogyan tudjuk ezeket az állarcokat levenni? Mert hát mindegyikünknek van. És ne felejtsük el, hogy az egész élet szerep. Az egész élet egy színház. Az egész életben mindig valahol szerepet játszunk. Szerepet játszunk itthon, szerepet játszunk, ha kimegyünk vásárolni, szerepet játszunk a munkahelyünkön. Tehát mindig valamiféle szerepet játszunk. És hát felöltöttünk magunkra a leszületésünkkor szintén egy szerepet. És milyen szerepet vettünk fel ebben az életünkben? És milyen szerepet fogunk levetni halálunk idején? Ezen érdemes elgondolkodni. De erről majd a következő műsoromban fogok beszélni. Addig is mindenkinek nagyon kellemes feltöltődést kívánok. Aztán kitartást azoknak, akiknek mondjuk nehéz időszakaik vannak, és várok mindenkit nagyon nagy szeretettel. Ugyanígy a 3/14-es webcsatornámon nézzék meg a 6-os csatornán lévő műsoraimat is, azok általában csütörtökön este 6:30-től láthatóak, és aztán pedig tartsanak velem.
mindenkinek a viszontlátásra. Most legyen csak ennyi, aztán a többit a jövő héten. Mindenkinek a viszontlátásra.